Sziasztok, köszöntelek benneteket! Sajtos sonkás süteményt fogok a mai nap készíteni. Ennek a sütinek a legeslegjobb tulajdonsága, hogy pár perc alatt össze lehet állítani, ha van otthon vajas leveles tésztátok. Kitűnő sör vagy bőrkorcsolya, kiváló vendégváró. Kezdjük is el, a tölteléket fogom első lépésként összeállítani. 100 g 20%-os tejfölt használok, amihez hozzáöntök egy tojást, és mixerrel pillanatok alatt simára keverem. Ízesítésként adjunk hozzá egy kis kanál sót, illetve egy csipet őrölt borsot, és ezzel el is készültünk. Listezzük meg a nyújtódeszka felületét, és 500 g vajasleveles tésztát nyújtsunk körülbelül 2 mm vastagságúra. Én saját készítésű tésztát használok. Körülbelül 2-3 órával ezelőtt vettem ki a mélyhűtőből, most már könnyen nyújtható. Korábban készítettem már vajasleveles tészta összeállításáról videót. Ha meg szeretnétek próbálni ti is, akkor ennek a videónak a leírásába bemásolom majd a linkjét. A kinyújtott tészta alsó felét kenjük meg a tejfölös töltelékkel. A másik fele majd megy a tetejére. Szórjuk meg apróra fölvágott füstölt főtt sonkával. Ez a mennyiség nálam most 75 g. Hajtsuk rá a tészta felső részét. Óvatosan nyomkodjuk rá a tenyerünkkel. Tészta felületét megkenem a második adag tejfölös töltelékkel. Szórjuk meg reszelt sajttal. Ebből 50 g-ot használok. Pizzavágó segítségével négyzeteket vágok a tésztából. Helyezzük a tésztát sütőpapírral bérelt tepsibe. El is készültünk. Mikor hozzáláttam a videóhoz, bekapcsoltam a sütőmet, most 200 fokos, és hőlékkeverés mellett kb. 20 perc alatt fognak aranybarnára sülni. El is készült az első adag sütemény, langyosan fogyasztva a legfinomabb.